Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kézivezérlés extra nézőit. Szilágyi Zolival fogunk beszélgetni ebben a műsorban, akinek egy kicsit hosszúra nyúlt az idény, de hát ez már nem újdonság számodra, Zoli, igaz, hiszen ugye véget ért a klubszezon, de hát aztán jött a szép és nemes feladat az U20-as lányok vezetésével, és egy ezüstérem lett a vége a macedóniai világbajnokságon. Tudom, mert beszéltünk közvetlenül a meccs után, hogy akkor kicsit kesernyésen édes volt az ezüstérem. Most, hogy így eltelt, mennyi? Ma majdnem egy hét eltelt. Most hogy érzed, hogy azért ugye sokkal inkább tele van az a bizonyos pohár? Egyértelmű, természetesen. Tehát ha belegondolunk abba, hogy itt ez a korosztály, ez a két világversenyen mit értünk el, tehát mind a kétszer döntőbe tudtunk kerülni, ez mindenféleképpen pozitív, de elsősorban nem is ez a lényeg, hanem igen, ez nagyon fontos dolog, igen, mi szempontunkból, hogy ugye minél eredményesebbek tudjunk lenni, de ez nagyszerű két év volt. Tehát én azt tudom mondani, hogy számunkra, az egész stáb számára kijelenthető, hogy ilyen ajándék volt ez a csapat, tehát annyira jó érzés volt velük együtt dolgozni, nagyon értelmes gyerekeket ismertünk meg, játékosokat, egy nyitott, őszinte személyiségek, úgyhogy én ezt még így, ahogy telik az idő, ezt egyre inkább azt tudom mondani, hogy az eredményesség mellett, hogy ez még egy nagyon komoly értéke ennek a társaságnak és ennek a közös munkának. Én avval kezdeném, nyilván először is gratulálok neked is, meg a csapatnak. Köszönjük szépen. Eredménye volt szerencsém. Elmulasztottam volna, bocsánat, akkor természetesen én is. De azt köszönjük, hiszem, köszönjük szépen. Kiderült a mondatokból, azt hiszem. Tehát láttalak benneteket a helyszínen is, tehát az amit mondtál, a csapatnak a kisugárzásáról, az abszolút aláírom én is, és én is éreztem ezt. És avval kezdem tényleg, hogy menedzselési szempontból, mármint edzői szempontból, én azt gondolom, hogy ez egy nagyon nehéz feladat volt a számodra, és úgy gondolom, hogy nagyon keményen beleálltál ebbe a dologba. Most kicsit kifejteném, hogy mire gondolok, hogy ugye egy olyan keretet volt, ami nagyon szélesnek mondható, tehát több, akár három játékosod is egy posztra, aki bevethető volt, és ugye itt lehetett tudni, hogy az első hét az ugye eltelik, aztán utána jönnek majd a nehezebb meccsek, és nem lehetett tudni, hogy kit hogyan tudsz majd használni, viszont addig feláldozva akár a mérkőzések alatti jó periódusokat, nagyon bántorgattad a csapatot, meg cseréltél, mindenféle összeállításban játszottak, és a döntőben is láttam, hogy újra megpróbálod bedobni ezeket a figurákat, de akkor már sajnos semmi nem ült igazán. Tehát azt szeretném, hogy kérdést is tegyek ehhez, hogy ezt te hogy érted meg belülről, hogy tudtad-e ezt, hogy igen, megyünk előre, mindenkit meg fogunk verni, de ott az elődöntő, döntő tájékán akármilyen sok jó játékosom van, ott megszorulhatunk, és akkor ott kell majd valamit kitalálnunk. És végül is azt hiszem, hogy az elődöntőbe sikerült, mondjuk nyilván a Zajklárinak a szuper teljesítménye kellett hozzá, de a döntőben már sajnos nem. Hogy érted ezt meg, vagy hogy érted ezt a két hetet ebből a szempontból át? Hú, igen, ez egy kicsivel korábban kezdeném, csak ugye a felkészülésünk az egy nagyon rövid időszak volt, összesen kettő hetet tudtunk készülni ezzel a csapattal, hiszen az olimpia miatt nagyon korán volt ez a világverseny. Természetesen akartunk adni a gyerekeknek egy kis pihenőt, a bajnokság után egy hét pihenő, és utána kezdtük ezt a munkát, és hát ránézve ugye a versenykiírás, illetve konkrétan a VB-nek a menetére, azt láttuk, hogy hát borzasztó és nagyon komoly megerőltetés lesz a lányok számára, tehát azért ezt most tapasztaltam én is először, tavaly az EB-n azért mindig volt általában egy nap a mérkőzések után, és utána következett a következő meccs, de itt egyrészt ugye egy meccset többet játszottunk, 8 meccset, 13 nap alatt elképesztő, és ilyen dupla terheléssel, tehát
két meccs, egy pihenő, két meccs, így ment végig ez az egész sorozat, és hát azt egyértelműen lehetett látni az elején, hogy ezt egy sorral, vagy egy ilyen nagyon jó begyakorolt összeállítással ez nem fog végig menni. Tehát így mindenképpen arra kellett építenünk, hogy minél szélesebben használjuk föl tehát a játékosokat, illetve a repertoárt, azt minél jobban tudjuk forgatni. Nem is egyértelműen tudom azt mondani, amit említettél, hogy majd az elődöntőben kezdődik számunkra, akkor nekünk azt kezdődnek a komoly kihívások, hiszen látván a csoportot, ott volt a világbajnok ebben a csoportban, és ezt mi nem tudtuk akkor, hogy milyen erőt képvisel Korea. Két évvel ezelőtt ők nyerték a világbajnokságot. Persze voltak felvételek róla, láttuk az Ázsia bajnokságban a meccséket, amit magasan, tolmagosan megnyertek. Tehát itt elsősorban nekem az fontos volt, ugye tudtuk, hogy az argentinokat készülnek, meg a Mexikót sikerül könnyen megvennünk, de a felkészülés során nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy a Korea ellen hogy tudunk felkészülni, és tudtuk jól azt is, hogy a Európa bajnoki döntőben szereplő dánok is a mi águnkon vannak, tehát itt ahhoz, hogy bejussunk a négybe, ami célunk volt, fontos volt nagyon az, hogy a két csapatból úgy kellett kiindulnunk, hogy a világbajnokkal és az Európa bajnok második helyezettel kell játszani, és valamelyiket le kell előznünk, és ebből sorban a legtöbbet ugye a Koreából próbáltunk itt az elején ugye rá összpontosítani, aztán kiderült, hogy látszóan, hogy tizenvalahányok lettek, de mégsem voltak annyi erősek, akkor mi azt nem tudtuk még. És aztán így mentünk tovább, sikerült igen Koreát magabiztosan, Dániát is, és azt mondom, hogy ott a fordulópont az az Izland elleni mérkőzés volt, ami nagyon sokat kivett belőlünk minden szempontból, és azt tudom mondani, hogy ott volt az a meccs, amikor egy magabiztos vezetés tudatában kiengedtünk, találkoztunk egy olyan védekezési formációval, amivel egyébként a bajnokságban ezek a lányok soha nem találkoztak, tehát nem is a nyitott ellen, amikor középen volt a zavarom, ezt megoldottuk az első fél időben gól nélkül, amikor ez így eltolódott ez a zavaró, egészen ott a balát lövünk felé, és egyértelműen ez komoly problémát okozott, de sokan mondták ott nekem utána, hogy ezt vagy azt kellett volna játszani, mert 16 cicert hagytunk ki, tehát nem a játékkal volt a baj, hanem ez annyira elbizonytalanított a lányokat, hogy hogy eljutottuk a helyzetig, tehát nagyon egyszerű dolgokat csináltunk, és csak éppen kihagytunk mindent, és akkor jött egyfajta nyomás, azt gondolom, hogy itt ez a fórumon beszéltünk arról is, hogy ez a játékvezetők részéről is, hogy ott akkor már ebben a pánikos időszakban ott szinte ezeket a kétes szituációkat végig az izlandiak kapták meg, és aztán sajnos ugye döntetlen lett a meccs vége, viszont azt gondolom, hogy megint arról beszéltük, hogy nagyon komoly lelkielőre tettünk tanulmányzonságot, azért 10-ből 9 csapat ilyenkor nagyon komoly mentális hátrányból nem tudja így megfordítani, és ez nagyon komoly feladat volt, így közösen volt, sikerült megnyugodnunk, ott abban az 5 perces hosszabbítás előtti időszakban, és hát nagyon magabiztosan hoztuk le ezt a hosszabbítást, és hát ezt már akkor vittük, cipeltük magunkkal, a hollandok ellen is azért egy szenvedős mérkőzésünk volt, nem rólunk szólt az a meccs, szinte közünk nem volt hozzá, nagyon komoly problémákkal küzdöttünk ott védekezésben is, viszont az utolsó 10 percet igen Zajklárinak a komoly teljesítményével, illetve még azt kiemelném, hogy a padról érkező játékosoknak a teljesítménye azért Faragó le a Kovács amikor nagyon sokat hozzátett, és hát ilyen bravúros módon sikerült megfordítani ezt a mérkőzést, és megint a csapatnak a mentális erejét szeretném ebből a szempontból kiemelni, és aztán elérkeztünk a döntőig, hát ott pedig aztán szenvedtünk, igen, végig itt kijöttek. Én már láttam egyébként a dán francia, kezdtünk készülni a franciákról, hogy hú, hát most egy nagyon komoly védelemmel nézünk majd szembe, tehát eddig korábban nem találkoztunk ilyennel, és hát ezzel volt bajunk. És ami itt hiányérzetem lehet még talán, és nem is a védekezésünkkel kapcsolatban volt néhol ott is problémánk, hanem ami a franciáknak az erőssége volt itt a lerohanások, azt mi nem tudtuk végigvinni a lerohanásainkat, és
és abból adtunk el labdákat, és abból futott minket meg egyébként a, tehát ott a egyéni hibákból, és ott már nem nagyon tudunk beszélni a visszarendeződésről, hiszen folyamatosan számbali előnyben támadtak ránk, és ez komoly problémákat okozott, tehát nem nagyon tudtuk áttörni, elsősorban ami a játékunk többnyire az egy-egyekből való előszerzések, nem tudtunk végigmenni, nem tudtuk végigszakítani, átlövésekből sem voltunk, és akkor a eredményesek, a levonásaink nem működtek jól ezen a mérkőzésen. Itt a 7-6-tal még próbálkoztunk, és egyébként az jól be is jött, visszajöttünk a mérkőzésbe, át is vettük a vezetést, viszont a végjátékra valahogy elfogtunk ezen az egy mérkőzésen elfogtunk a végjátékra egyértelműen. Egyéni hibáink következtében aztán nem tudtuk tartani ezt az előnyt, és igazából azt kell mondani, hogy megérdemelten a franciák nyerték meg ezt a mérkőzést. Ettől függetlenül az ezüsttel is nagyon elégedettek lehetünk, és büszkék lehetünk rá. Hát ez ennél részletesebb szakmai jellemzést azt hiszem. Figyelj, be is adhatod az MKS-nek. Úgy, ahogy van, ezt rögzítettük, úgyis rendben van. Egyébként tök paradox gondolat jutott az eszembe, hogy így hallgattalak, hogy amihez hozzászoktunk az elmúlt évek során, annál ez a VB egy kicsit szenvedősebb volt, most ezt szenvedősebbet idézőjelbe teszem, de szerintem ez tök jó. Tehát szerintem abszolút félrevezető volt az elmúlt években ez, hogy mindenkit bucira verünk, meg jönnek ilyen csapattal, meg olyan csapattal, mi elhisszük, hogy úristen, miénk a világ legjobb utánpótlása, aztán jön a felnőttkor, és akkor meg a pofára esés vele együtt. És ez sokkal közelebb van a valósághoz valószínűleg, hogy Izland, meg Norvégia, meg Dánia, meg Hollandia, meg Magyarország, meg Franciaország, ez ilyen nagyjából egy szint, és akkor a napi forma, meg mit tudom én még mi dönt, de nincsenek kilométernyi távolságok. És ugye mindig az a nagy kérdés, hogy ha ez így megy tovább felnőtt szinten, akkor 100%-osan igazolódott minden. Érzed azt, hogy ebben egy picit lépünk előre? Tehát lehet, hogy most nem akkora a távolság, de ha meg tud maradni ez a kicsi, akkor az sokkal többet ér, mint 100 érem utánpótlásban. Igen, itt is egy kicsivel korábban kezdeni, csak annyi, hogy igen, a mi felkészítésünk az utánpótlásban, már erről sokat vitatkoztunk, meg beszélgettünk róla kicsit más, tehát eléggé hamar elkezdjük a versenyeztetést, ennek következtében komoly előny alakul ki itt a többi nemzetekkel szemben. Amikor én átvettem ezt a válogatottat, akkor természetesen ugye itt az elődeimtől is próbáltam tanácsot kérni, kikértem a véleményüket, tapasztalataikat, és Szilárd említette nekem, hogy neki az a tapasztalata, hogy itt a világbajnokságra, tehát az utolsó megmérettetésre már azért úgy utolérnek bennünket más nemzet válogatottjai. És ezt egyértelműen tapasztaltuk, éreztük a bőrünkön, de ez pontosan, ahogy mondod, egyáltalán nem baj. Ezzel nincs probléma, hiszen komolyabb kihívásokkal kellett szembenéznünk, és ezeket a kihívásokat pedig meg kellett oldanunk. És azt gondolom, hogy helyek közel ez sikerült jól megoldani ennek a csapatnak. És ami a kérdés a második részére vonatkozik, hogy ugye itt a felnőtt szinten ez hogy mehet tovább. Tehát én azt gondolom, hogy én a jövőben tekintve én nagyon optimista vagyok, hiszen itt most pillanatnyilag szerintem a mi válogatottunkból, a mostani válogatottból talán hiányoznak azok a rutinos játékosok, vannak, csak nem nagy számban, akik itt a döntő szituációban eldönthetik a mérkőzéseket, akik után lehet igazolni a többieknek. Én pont azt mondom, hogy itt az előző utánpótlás sikeres csapataiból vannak szép számmal a válogatottban, és én azt látom, hogyha ezek a játékosok abba a korba kerülnek, amikor ők már tényleg olyan rutinnal rendelkeznek, 28-30 éves korosztályhoz tartoznak, Kluber, Márton Gréta, sorolhatnám, Vámos Petra, és fiatalként kezdenek beérni ebben a korosztályban lévő játékosok, és vannak szép számmal azt gondolom, akik odaérhetnek a válogatotthoz, szerintem akkor lesz nekünk igazán jó és erős az élmezőnyhez felzárkózni tudó válogatottunk, hogy én mindenféleképpen optimista vagyok ezzel kapcsolatosan. Én két dolgot emelnék ki avval kapcsolatban, amit mondtál meg, amit én látok. Ugye egyrészt ugye az az előnyünk, ami szokott lenni, amit mondtál, hogy összeszokottabb, felkészítettebb a csapatunk a többi válogatottnál,
és most ez nem így volt, és ugye ezt viszont pont a franciákkal szemben meg a bőrünkön éreztük, mert ők viszont erre a világbajnokságra, szemben a korábbi évekkel úgy tudtak készülni, hogy sokat. Mert nagyjából három klubra alapozzák ezt a válogatottat, és ezek a játékosok nem nagyon játszanak az első csapatban, csak néha, hanem a második csapatban játszanak, és onnan meg elengedik ők elnézést az edzőtáborokba. Tehát nagyon sokat vitte őket az Erik Barada együtt edzeni, és ez látszott a játékukon, mert az a fajta játékterv ugye a rohanásoknak a néha túlerőltetése is, tehát már félig rendezett védelem ellen is belőtték a labdákat, ugye ebből nekünk is volt jó pár gondunk, de a többi csapatnak is. Ez mindenképpen azt mutatta, hogy összeszokott jó kollektív csapatuk van. Tehát ez most tényleg a bőrünkön éreztük, hogy milyen ez az, amikor mi szoktunk ilyen jók lenni. Így van. A másik dolog az, tehát én úgy tényleg a helyszínen szembeötlő volt, hogy nagyjából úgy a izlandi meccsnek a második felétől, ideértve a holland meccset, meg a franciát is, éreztem a játékosokon a fáradtságot, ami nem azt jelentette, hogy nem tudnak mozogni, csak az a pici plusz, ami mondjuk a Csikós Lucánál egy gólt jelent, a franciák lekapták a levegőből háromszor, négyszer úgy, hogy csak néztünk, hogy mi van. Mert egyébként mindig el tudott menni. De most csak őt kiemeltem, mert rajta éreztem ezt elég erősen, de a többi játékosunkra is ez igaz volt. Tehát egy picit talán úgy, hogy nem tudom, hogy elfáradtak-e, én inkább azt éreztem, hogy az a fajta teher, ami lelki teher volt számukra, hogy annyira szeretnék ezt megnyerni, és annyira azért ott a helyszínen is mindenki a magyarokat tekintette favoritnak, most nem tudom, hogy mennyire. Úgy beszéltek rólunk, mint a norvégokról szoktak a felnőtt versenyeken, hogy ja, hát a magyarok, hát. És ugye ezek a játékosok ezekben a nehéz szituációkban úgy akarták megmutatni, igen, mi vagyunk, meg bejött a cseré az is, de már valahogy nem volt elég energia vagy gyorsaság, hogy megoldják azokat az egy az egyeket, és ezért talán nem sikerült ugye a döntőbe nyerni. Nem tudom, te ugye az öltözőben vagy a csapat körül érezted a lányokon ezt a fajta, ami nem úgy fáradtság, hogy már nem tudok mozogni, hanem hogy fú, de nagyon szeretném, és egy kicsit lassabban megy a kezdet. Igen, egyértelműen, tehát itt ez két dolog, itt én az kicsit drasztikusabban fogalmaznék talán, hogy én is éreztem, hogy talán elfogytunk így a végére. Ennek vannak biztos okai is, tehát ahogy ezt majd ki kell, megelemeznünk kell ezeket az adatokat, amit a felmérésekkel kapcsolatosan, tehát azt látjuk, hogy amikor megint itt elkezdődött a felkészülésünk, egy alapos felmérést végeztünk, tehát sokat léptünk előre mindenféleképpen a kondicionális képességek terén az erő és a gyorsaság tekintetében, viszont azt látjuk, hogy itt a játékosok az egyéni eredményeik alapján, az állóképesség terén valamilyen oknál fogva van egy visszalépés, tehát itt én most nem néztem, hogy a más csapatoknak kiértékelik ezeket az erőléti edzők, de a játékosok egyéni teljesítményét tekintve itt az állóképesség, azt lehet mondani, hogy ott egyénileg volt visszalépés, ezt elemeznünk kell mindenféleképpen, és erről majd beszélni kell itt szakmai szinten. Ezt mindenféleképpen éreztük egyik oldalról. Hogy ott ez már tényleg nagyon, nagyon kemény volt, holott, hogy beszéltünk is róla, hogy tudatosan próbáltam forgatni a csapatot, és minél jobban a regenerációra odafigyelni, ráadásul a szabadnapokon nem is edzettünk, hogy próbáltuk itt fenntartani vetélkedőkkel, balkóbázással, tehát hogy taktikai szempontból csak videóelemzésekkel foglalkoztunk, tehát a kóre speciális védekezésére, az az egy ilyen taktikai edzésünk volt még akkor. A másik oldalról pedig, amit mondasz, igen, azt is éreztem, hogy igen, annyira akarták ezek a lányok, arról beszéltek sokat többet, és így próbáltam már, hogy alapvetően ne ez legyen állandóan a téma, hogy ugye beszéltünk arról is, hogyha megnyernénk a VB-t, akkor ez az első olyan korosztály, aki az EB-t is, meg a VB-t is megnyeri, eddig korábban ilyen nem volt.
és nagyon bennünk volt az, mindannyiunkban, hogy olyan szépen akartunk ezt az egészet befejezni, és talán itt a nagy akarásnak, itt a végén lehet, hogy kicsit az volt az álló, hogy nyögés vett a végén, de ettől függetlenül nem mondanám azt, hogy ez negatív. Tehát épp lett egy ezüstémet nem kell megmagyarázni. Erről van szó. Abszolút. Ez az egyik. A másik, nekem most lett teljesen egyértelmű az, hogy bár valószínűleg semmi se fog történni, de biztos érdemes lenne ebbe a versenyrendszerbe belenyúlni. Tehát szerintem ez a nyári időszak, ez egy pokoli rossz döntés. Tehát akkor is erőszakban kéne keresni valami mást, mert egyszerűen emocionálisan az ember úgy működik, hogy megy előre, tudja, szezon vége. És vége, akkor venni kéne három nagy levegőt, helyett maximum kettőt tudnak venni, majd kezdhetsz megint fölpörögni mentálisan, fizikailag, mindenhogy két héten keresztül, tehát ezersebből vérzik szerintem ez a hosszú, rossz időpontban van, minden baja van. Nem véletlen, hogy a felnőtt világ, nem így van? Mindjárt adom az Olinak a szót, biztos ugyanazt fogja, mint én, hogy egyrészt ez, mióta a világ így van, hát attól még rossz. Tehát másképp csinál. Tehát nem tudsz máskor versenyt rendezni, különösen utánpótlásban, nem tudod a szezon közben megrendezni, mert akkor senki nem adja oda a játékosokat. Tehát a felnőtt világ meg lehetne párhuzamosan rendezni a felnőtt világversennyel. Simán meg lehetne szerintem. De minden, jó, Már Magyarországon is sokszor volt abból konfliktus, hogy a felnőtt válogatott mondjuk a széles keretben dolgozik, és elviszi a legjobb. Hát akkor elviszi, és akkor pont jó, csak ez szerintem túl van dimenzionálva pont. Nyilván érvelni, nincs fekete vagy fehér, én azt látom abból is, amit Zoli elmondott, meg amit te is, hogy ilyenkor már ezek a sportolók, ezek mentálisan elképesztően el vannak készülve, meg fizikailag is, indokolt lenne hagyni őket pihenni, regenerálódni, ahelyett, hogy azonnal belehajtani egy ilyen. De ez magánvélemény, tehát lehet, hogy nincs igazam. Zoli? Mind a kettőtök egyet értek. Egy biztos, tehát azzal, hogy valószínűleg nagyon nehéz lenne találni egy olyan időpontot, ami megfelelő, viszont ami most van, az egyáltalán nem jó, és a játékosok fejlődése szempontjából nem jó. Én emlékszem klubedzőként, hogy mennyire bosszankodtam mindig, amikor volt időnk mondjuk a játékosoknak a képzésére. Vagy ne beszéljünk arról, csak a felkészülési időszakról, hogy milyen jó lenne, ha itt lenne a Kácsó Grét és a Kucola Csengő, hogy akkor játszottak ők Vácon is állandóan, utánpótlás válogatottnál voltak, hogy itt a lehetőségét veszi el attól, hogy a képzési folyamat az gördülékeny legyen, és amikor pont arra volt neki inkább szüksége, hogy a képzéssel foglalkozzunk, akkor éppen a válogatottnál volt is, és normális módon, mint hogy most is történik, csapatot épített. Bocsánat, te most csak a szakmai részt mondod, de igen. Egy kicsit más pedzegettem, hogy és ne, szóval ezek a gyerekek, mert ezek az akkor is gyerekek még, ezek pont ettől égnek ki, hogy nincs életük. Hát milyen? Most ezek azért, amellett, hogy kézilabdázók, ezek fiatal emberek, akiknek egy kicsit kéne hagyni őket élni, és erre szerintem igenis gondolni kéne, mert már nem ugyanaz a világ van, mint 20-30 évvel ezelőtt, mert minden elképesztően sokkal jobban pörög, és az, hogy 3 percük nincs arra, hogy egy kicsit éljenek, szerintem ez visszaüt majd a későbbiekben, amikor 25 évesen azt érzik, hogy oké, kész, elkészültem. De ez is igaz, főleg ugye, ahogy mondtam is, hogy vége lett a bajnokságnak május 25-én, és egyszerűen adni kellett egy hetet. Tehát ott alapvetően ezek a játékosok nagy része már azért NBA-ben komoly feladatokat kaptak, akár kieséssel, akár helyezésért játszottak, tehát komoly nyomás alatt. És akkor egy hét kis pihenő, már kezdődik a következő feladat, és megint iszonyan össze kell magad szedni, mert egy világverseny jön, ahol pedig csúcs teljesítmény és csúcsforma kell ahhoz, hogy te ismételten ott legyél és játszass. Tudok, hogy ez az ilyen sport, látjuk, csak ez nem jó. Tehát az irány, nem jó, nem jó. Az irány meg különösen nem jó, azt hiszem, mert... Nem jó, mert most lesz aztán megint egy-két hetük arra, hogy kicsit felköltödjenek, és már kezdődnek a klubokban ugye a felkészülési időszakok, és hát hogy ők tudják, hogy biztosítani a helyüket, ahhoz meg ott kell lenni nyilván a felkészülésen. Én csak ehhez annyit tennék hozzá, hogy majd mikor 35 évesek lesznek,
akkor arra gondolok, hogy milyen jó volt az, amikor junior VB-n voltunk, és mehettünk ide-oda, és játszottunk. Tehát ez egy ilyen ez élet. Ez is igaz, igen. Hogy 10 éved van, vagy 12, amiben van sűrítve 20 év. Szóval ez, aki ezt választja, azt hiszem tudomásul kell venni, és minden olyan játékos, aki ezen sír, annak azt szoktam mondani, hogy nem kötelező. Tehát lehet MB2-be is kézilabdázni. Azzal elfogadom, amit mondtok, csak ez ettől még így van. Ez is igaz, egyértelmű. Nyilván most ebben nem fogunk hosszasan belemenni. Úgy is van, ahogy te mondod, meg úgy is van, mert igen, emberek különbözőek, és ezek gyerekek, még egyszer mondom, és szerintem hagyni kéne, sokkal többet profitálnánk belőle 30 évesen, hogyha itt hagynánk egy kicsit élni, de mondom, ez szakmailag nem megalapozott, ez egy outsider vélemény. Viszont feszegettünk két dolgot is Attilával a legutóbbi podcastban, és nagyon kíváncsi lennék a véleményedre ezzel kapcsolatban. Az egyik ugye az, hogy Magyarországon hogy látod, hogy mekkora hangsúlyt fektetnek, mondjuk akár ilyenkorban, meg később is, a nem szigorúan sportszakmai profizmusra, mint táplálékkiegészítők szedése, étrend, életmód, alvás, pihenés, relaxáció, stb. Tehát ami nem szigorúan a szakmához tartozik, mert nekem valahogy az az érzésem, hogy itt egy elég komoly restanciánk lehet a nyugathoz, meg a skandinávokhoz képest. Kettő, amit meg Attila kedvenc nézőpontja, és teljesen igaza van, hogy állandóan jönnek a fiatalok, tehát tele vagyunk tényleg fiatalok, és szinte egymásra nőnek a fiatal generációk Magyarországon, hogy ez nem rontja azoknak az esélyét, akik most is mondjuk kijönnek, mert végül is tele vagyunk egyébként tehetségesnek kikiáltott fiatalokkal egy csomó poszton, csak a türelem hiányzik sokszor. Nem tudom, hogy jól mondtam-e, Attila, jól mondtam, hogy jól foglaltam össze, hogy ezt szoktad mondani. Ebből a csapatból kik azok, meg hány játékos juthat a felnőtt válogatottba. És ugye én arról beszéltem, hogy végülis háromszor egymás után junior VB döntőt játszottunk, tehát nagyjából 6 évnyi játékosunkban biztos van egy csomó tehetséges, amiből már ott van a felnőtt válogatott keretben most is egy jó pár. És nagyon nehéz azt megállni, hogy az újakkal ne lökjük ki a kicsit régebbieket, azelőtt, mint hogy valójában beérnének a nemzetközi felnőtt szintre. És ugyanakkor ez néhány poszton nagyon éles, néhány poszton meg hiány van, és 6 év alatt, vagy 3-4 generációból sem tudtunk kitermelni mondjuk egy adott posztra egy olyan játékost, amelyik a többi poszttal egyenértékű. Az első kérdésre válaszolva, igen, ez van restanciánk, tehát én azt látom, hogy ebben még Magyarországon gyerekcipőben járunk, hogy akár a táplálkozással, az életmóddal kapcsolatosan felkészítsük a jövő ugye, generációit, illetve játékosait. Azt tudom mondani, hogy például megdöbbenés volt számomra, hogy mérkőzés napján szólni kellett a gyerekeknek, hogy figyelj, hát sült krumplit nem most, hát olajban sült ételeket, ezt. Nyilván itt a végén nem nagyon van nagy lehetőséged, ott kim volt, hát örültünk, olyan szintet, most nem arról van szó, hogy itt viszünk magunkkal szakácsot, meg, tehát mint ahogy a nagyon komoly profi klubok ezt megengedik, de azért ott... Azok olvászt visznek magukkal, meg szalámi. Igen, de hogy ilyenekről kellene, és nekem nagyon komoly tervem az, hogy ugye még belül beszéltünk már a szövetséggel, hogy esetlegesen folytatjuk ezt a munkát a következő generációval a junior válogatottnál, hogy nagyon szépen, hogyha ez így adódik tényleg, ugye, és ez így lesz, akkor ugye ebben az évben nagy lépést tettünk előre, hogy például a játékosoknak a kommunikációjával foglalkozott a szövetség, hogy előadásokat tartottuk, előadás sorozatokat, hogy nyilatkozatok, hogy kell a közösségi oldalra bánni, de én mindenképpen javasolni fogom, hogy ezen a területen is, sőt, erre a területen is nagyobb hangsúlyt fektetünk. De várjak, mert szerintem itt pont az lenne a lényeg, és azért tök jó, hogy veled beszélgetünk, mert te klubedző is vagy. Nem az a lényeg, hogy ez két hétig figyeljen oda, hogy ne sült krumplit tegyen a VB-n, hanem 365 napban figyeljen oda. Te ott látod, tehát oké, konkrét kérdés. A debreceni játékosok. Ezt akartam folytatni. Most komolyan.
Tehát, hogy meccs előtti nap mit eszem, hogy eszek, fel van építve az étkezésük, vagy tényleg, bocsánat, ami, ahogy esik, úgy puffan. Nem, pont ezzel akartam folytatni, hogy itt Debrecenben már 2 éve komolyan elindultunk abba az irányba, hogy dietetikust alkalmazza a klub, és folyamatosan kapcsolatban van a játékosokkal. Na most ez nem olyan egyszerű egyébként tapasztalva, látván a mostani játékosok, akik nem edzőből a nem így nőttek föl, nem ebben nőttek bele, hogy ez mennyire fontos, és az előző generációknál nem azt tapasztalták, nem azt látták, hogy ők az előző játékosok magas szintű játékosok nem így gondolkodtak, ezért nagyon nehéz itt változtatni. Teljesen megváltozott a világ, meg a többiek megcsinálják. Tehát igen. Tudásom, hogy ezért jár előttünk egy csomó ország, nem azért, mert kézilabdáznak. Én a Debrecenről tudok beszélni, hogy elindultunk ebbe az irányba, de azt látom, hogy elég kis lépésekben tudunk haladni minden szempontból, de már az első lépéseket megtettük, és nagyon remélem, hogy ebben előrelépés. Bízom benne, hogy ez a többi klubnál is megjelenik, és a válogatottnál nekünk meg igenis, a junior válogatottnál, hogyha van lehetőségünk, mert akkor ezzel foglalkozni kell, és a gyerekeknek az oktatása, ez egy fontos szempont lenne, hogy kellene gondolkodni, mind ugye a táplálkozás terén, mind az életmóddal kapcsolatosan, és hogyha itt a válogatottban nyilván egy kis szeretét kapják ennek, az is azt mondom, hogy előrelépés, és remélem, hogy több klub is ezt a dolgot egyre jobban. Én úgy tudom, hogy már több csapat ezzel foglalkozik, és de még azt gondolom, hogy a világ ezzel kapcsolatban elhaladt elő. Ez egyértelmű, ezt meg kell látni. De Attila, neked napra készebb információid lehetnek erről, akár a francia vonal, akár most Edinánál, most nem nyilván Amerikában, de ott meg az élet, tehát ott meg a profizmus maga, lehet, hogy pont a kézilabdában nem, de összességében az élsportban biztos, hogy jelen van ilyen területen, nem? Jobban. Hát ott sem mondanám, hogy ez megoldott probléma. Talán annyi a különbség, különösen a skandinávoknál, hogy a játékosok saját maguktól otthonról hozza, vagy a nem tudom, milyen kulturális háttérből hozva, ezt könnyebben veszik ezt az akadályt. Tehát nem kell feltétlenül a klubba vagy a vállalatotnál elmagyarázni, hogy miért ne egyén sült krumplit, mert tudja, mert úgy nőtt föl, hogy próbálnak egészségesebben enni, alapvetően nem csak mint sportolók, és a szülői háttér is. Ugye a magyaroknál azért az nagyon jellemző, hogy hiába figyelő nagyon oda, de hazamegy a nagymamához, akkor főznek neki olyat, hogy megnyalja a 10 ujját, csak éppen az edző az hanyat esik, hogy mi volt a menő a hétvégén. Tehát ez nem ilyen egyszerű, nem lehet így kiszakítani az egész háttérből azért, ami az étkezési kultúrát jelenti. De biztos, hogy e felé kell menni, és egyébként alapvetően ez a játékosoknak a mentalitására igaz. Tehát most, hogyha elkanyarodunk az étkezésektől, vagy az életmódtól, mondjuk az önálló munkához való viszony, a kondi munkához való viszony, vagy amit nem azért csinálsz, mert mondja az edző, hogy csinálj belőle 10-et, és akkor megcsinálom, hanem belülről tényleg elfogadod, hogy ezt azért kell most megcsinálnom, mert ettől jobb leszek, és ha nem mondja, akkor is megcsinálom. Tehát ez nyilván jelen van Magyarországon is, de messze nem olyan tudatosan, mint mondjuk a norvégoknál vagy a franciáknál, és ez ugyanígy igaz a taktikai dolgokra is, tehát magyar játékostól az viszonylag ritkán hallok olyat, hogy hazamegy és nézegeti a videót, hogy akkor ez, hogy mint kéne, és felhívja a barátnőjét, hogy akkor láttad, hogy ezek mit csináltak. Tehát ez egy franciánál vagy egy norvégnál teljesen természetes. Nyilván nem nappal, de valahogy úgy maguktól ez jön, nem kell hozzá az edzőnek 50-féle videóvágást küldözgetni, hogy hátra egy picit megnéz belőle, hanem ez úgy, tudják, hogy ez neki jó, mert felkészültebb lesz minden tekintetben, hát ebben nyilván tudnak a mieink is még fejlődni. Na Zoli, akkor tök jó, hogy itt vagy megint. Alapvetően is tök jó, mert akkor mindjárt egy reprezentatív minta, és akkor senkit nem kell kellemetlen helyzetbe hozni, mármint nyilván nem fogsz neveket, nem is kérünk neveket. Mondj egy százalékot. A te mondjuk 20 fős kereted, hány százaléka nevezhető ilyen tekintetben tudatos profinak, külön munka, készülés, tudatosság, hány százalék?
Szerintem itt az idő múlásával egyre több éve benne vagyok ebben a szakmában. Én azt látom, hogy nagyon pozitív irányba indult el az a dolog. Tehát itt most, hogyha Debrecenről beszélünk, én azt mondom, hogy itt akár a három év alatt is, hogy Debrecenben voltam, vagyok, azt tudom mondani, hogy egyre nagyobb százaléka. De most tehát... meg jó, diplomatikus klassz. Hát én azt mondom, hogy... Most ezzel nem ítélünk meg senkit, csak kíváncsi vagyok. Én azt mondom, hogy szerintem már olyan 70-80 százalékot tudok mondani, hogy egyre tudatosabban próbál gondolkozni a saját karrierjével kapcsolatosan. Vannak dolgok, igen, ami így az otthonról hozott dolog, amivel esetlegesen egy skandináv országban lévő, mondjuk már alapvetően előrébb indul, de én azt tudom mondani, hogy itt hozzáállásban, céltudatosságban, a külön munkákat tekintve, én tényleg csak azt tudom mondani, hogy pozitív képet látok egyértelműen ebből a szempontból. Ez nagyon jó. Na, hát... Visszatérve egy pillanatra, csak itt a, ugye itt említett tétek itt a skandináv országokat, nekem kifejezetten jó kapcsolatom van a Killel, és ott mindig, amikor ugye ő azért az Európa elitjéhez tartozó klub, és nagyon sokszor próbálom kérdezni azt, hogy ő például akár itt a táplálkozással kapcsolatosan, a regenerációval kapcsolatosan az edzés, nyilván más klub, más, de azt tudom mondani, hogy van nagyon nagy eltérések azért ott a magyarországi csapatok, tehát ahogy mondjuk mi dolgozunk, és mi gondolkodunk, és mondjuk a kilgond azért a nagyon éles különbségeket. Azt meg ott van a kutyáltemet, valamit Attila mondott, hogy a von Haus, ha már itt a ki. Igen, esetleg. Hát, hogy amíg a skandináv otthon halat eszik zöldséggel, addig igen. Hát ennyi, hát igen, ebből jövünk. Csak ez aztán hosszú távon olyan helyzeti előnybe hozza, amikor az 59. percben is tisztán kell gondolkodni, hogy stb., hogy ez aztán kiütközik, és ez muszáj legyűrni valahogy. Na, hát elkanyarodtunk a VB-től, de szerintem ez egyáltalán nem baj. Mennyi idő jut most pihenéssel? Mert ugye úgy kezdtük, hogy kicsit megnyúlt az idényed is. Hát igazából ez a hét, most két heten van konkrétan, ami úgy konkrétan, hogy itthon vagyok, Tavason. Itt az első hét azért elsősorban arról szól, hogy nagyon sok interjút kell adnom, mint hogy most is, de egyértelműen szívesen beszélek erről az időszakról, erről a csapatról, mert megérdemli, azt gondolom. Természetesen beszámolót kell készíteni, és hát a előkészíteni a Debrecennek a felkészülését, ami nem kis feladat. Soha a program már megvan, de a magát az edzéstervet, koncepciót, tehát felállítani, az egész az még itt rám, tehát ez még vár ez a feladat, ezt el kell végezni, viszont jövő héten egyértelműen szeretnék a feleségemmel egy pár napot kikapcsolódni, és egy kicsit feltöltődni. Pár kézilabdamentes nap itt. Igen, egyértelműen. Elkövetkezendőkben. Zoli, bocsánat, még egyet muszáj megkérdezni. Röviden nem akarom rabolni az időt, csak mégis, ha már ugye beszélgetünk, hogy ugye nem kaptátok meg a Bajnokok Ligája indulás jogát. Most nem akarom ezt hosszan elemezni. Persze. Ez inkább fáj, vagy nem annyira elengedted már? Már elengedtem. Az első nap volt rossz, csalódás volt mindenféleképpen a számunkra. Ott beszélgettünk is Ábrok Zsolttal erről, hogy számítottunk rá. Nagyon sok helyről az jött a információként, hogy biztos a helyünk, és akkor ez egy kicsit olyan profára esés volt. Ez egy napig tartott, a következő nap pedig már azzal beszélgetünk, hogy az Európa Ligában próbálunk eredményt elérni, és a célunk pedig az, hogy a bronzérmet visszaszerezzük, úgyhogy ennyi a következő feladatokra koncentrálunk. Helyes, sok sikert és a töltődést hozzá. Köszönjük szépen, köszönöm a megkeresést. Köszönjük. Sziasztok.